Na hát ott hagytuk abba, hogy igen, Darth Maul nem tudtam legyőzni, megölt. És sajna újra kellett kezdenem az egészet, mivel ugye a kör az lement, és nézem, és fel se vette. De nem úgy ez teljesen az elejéről, csak ezt a szintet kellett újra csinálnom. De én ne zavarjam meg benneteket. Picit hosszabb lesz a videó kelleténél, de tök mindegy. Hát azt majdnem eltaláltam. Ja igen, most a Heavy Trooperrel vagyok, tehát a nehéz fegyverzetű osztaggal. Ojjajjajjajjajjajjaj. Az a baj, hogy fut össze-vissza. Ennek viszont az a baj, ez a aránylag gyors tüzelésű fegyverével, hogy driver hurty, tehát túlterhelve, és ilyenkor várni kell. Mi a fene? Megint Darth Maul, jó van, értem. Most mindjárt meghalok. Megöllek. Szerintem ez csak engem akar. Thermal detonátor. Nem robban fel? Mert raktam le egy olyan taposógránátot, ami érzékeli, hogyha mondjuk nem klón, ha mondjuk droid, vagy esetleg mondjuk de maga Darth Maul megy oda. Próbáljuk ki a klón Shattered Sniper Rifle, ahogy a droidnak is. Igen, és ebbe az a szar, hogy alig tört újra, szóval itt hamar kinyírnak. Mondhatjuk azt is, hogy ez a mesterlövészek fegyvere, csak én nem mesterlövész vagyok, és ezért hamar kinyírnak. Clone Engineer Shotgun, igen. Ez már sokkal jobb, mint az előző. Itt már oda is viszi rendesen a kamerát, tehát nem azt, hogy neked kell beszéloznod mindent. Ja, igen, és a Medical Droid, ami pedig, hogyha lemegy az életszinted egy picit, vagy ilyesmi, akkor az újra tölti. Recon Droid, igen, amivel már találkozhattunk a másik szinten, amiről a Kashikon, nem, Maigeto, amiről beszéltem, hogy ezzel lehet felderíteni itt a ellenséges területeket. De ennek is van egy külön hatóköre. Tehát egy ilyen kis pici csík elkezd lefele menni, és hogyha az lement teljesen, akkor felrobban, egy önmegsemmisítést hajt végre. Azért az mi? Rakétával nekem megy. Ó, és na hát, Assassin's Droid, és neki is shotgunja van. És ott ahogy látom, ott egy sniperes droid is, amit mi utálunk, de a droidok érdekes, egészen jól használják ezt a fegyvert. Bocsánat. Lelőm a saját csapattársamat, én aztán vérbeli klón vagyok. Jó van, elintézve. Igen, jó, az már a miénk, akkor megyek addig ide. Nem tudom pontosan, ez elvileg valami Jedi templom, vagy mi a fene a romok, de nem biztos. Nem csak így legyetek képbe, mindannyian valamilyen romok, nem tudom. Volt itt valami, de az... Bár mondjuk nem hinném, mert ez a harmadik rész. Igen, Mace Windu. Igen, elértem a bizonyos pontszámot, amit kellett. Bár mondjuk már csak 2 ember van, akit így el kell intéznem. Igen, Mace Windut már bemutattam. Vagy nem mutattam? Nem mutattam be. Nem csak azon gondolkozom, mert elkezdtem csinálni videót, és egyszer csak így hirtelen, amikor újra kellett csinálnom, mert ugye leállt egy bizonyos percszám alatt, és utána nem nyomta meg elég erősen ezt a felvevőnek ezt a gombját a kamerának, és ezért. Na igen, ez meg ciki, amikor már itt aktiválja ezt a hülye. Hát nyertem. Csobog a víz. Ezt megnyertem.
Na, én ebben a videóban ennyit szerettem volna nektek bemutatni. A következő részben pedig majd jövök egy újabb videóval. Mutassam meg. Akkor egy pillanat meg is mutatom. Csak hogy képbe legyetek. Mert majd ebből is lesz folytatás nyilván, csak itt most próbálok elkezdeni többet. Csak... Ó, igen, meg is van. Sportrajongóknak. Íme. FIFA 9. Nem egy újkori játék, de azért egészen klassz. Eredet is. Úgyhogy... De igen, ezt fogjuk bemutatni. Egy kis ízelítő kép, hogy mit lehet majd látni. Már kezdtem be, persze érdemes tudni, hogy már kezdtem el karit. Tehát már van egy karim. És ezt fogom folytatni benne. De ott is majd elmondok persze mindent a konzolról, tehát hogy kell kezelni, mivel mit kell csinálni, és ilyesmi. Úgyhogy jó szórakozást kívánok majd a következő videóhoz is. Remélem tetszett a videó, jövünk még több ilyen videóval is, persze. Ne felejtjétek el, jönnek a PC-s videók is, csak ugye az én gépem most így elmondom, hogy szervizben van, mert lett némi probléma vele, ezért most egy picit szünetel. De augusztus körül, mert ugye megyek még nyaralni, augusztus körül fogtok már találkozni a gépemben is, és akkor ott azon fogunk majd különböző játékokat bemutatni, tesztelni Nozusszal. Úgyhogy ha tetszett a videó, like és iratkozz fel. Bár ez nem kötelező, ha akarsz, akkor feliratkozhatsz, ha nem, akkor nem. De azért jó lenne, meg lájkold is. Úgyhogy jövök a következő résszel. Sziasztok!